Üdvözlöm Önöket, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti műsora. Kedden ünnepeltük a költészet napját, Petőfi Sándor születésének 200. évfordulója pedig egész évben színes programokat kínál. Ezzel is foglalkozunk ma, nézzük még mi mindennel. Kárenyhítés. Rekordnagyságú támogatás jár a gazdáknak. Fejlesztések, tervek, kihívások. Települési körkép a Vármegyében. Petőfi 200. Színes programok a Vármegyei Levéltárnál. Egyhamar nem fogják elfelejteni a gazdák a 2022-es évet a történelmi aszály miatt. Az őszi hónapokban rekordszámú kárbejelentés érkezett, a kárenyhítő támogatás pedig már javában folyósítják a mezőgazdaságban dolgozók számára. Többek között erről beszélgetek Rácz Imrével, az Agrárkamara vármegyei elnökével. Jó estét kívánok, köszönöm estét, szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Akkor kezdjük ezzel a tavalyi szörnyű évvel. Nem csak az aszály volt a probléma, tehát az, hogy kevés volt a víz, hanem hogy nagy volt a hűség is. Ez nagyon komolyan érintette a Vármegyében dolgozó gazdákat. Nyilván már megvannak a számok, hogy körülbelül mekkora a kár, és akkor most elindult a kárenyhítés. És mit lehet most tudni ebben a folyamatban? Hol állunk most? Hát ugye a tavalyi évet, ahogy felvezetőben is elhangzott, egy olyan hőségnapok száma növekedés kísérte, ami a kukoricába olyan károkat okozott, ami Magyarországra nem jellemző. Amikor a hőségnapok száma ilyen hosszan elhúzódik, 12-18 napig is olyan meleg volt éjjel-nappal, hogy ezek a gombabetegségek fertőzni tudnak, azok meg is tették a hatását. És ez úgy szokott lenni, hogy a gyenge minőségű terméseket, ugye az aszály miatt gyengék voltak ezek a termések, abban még inkább kárt tudott okozni, úgyhogy nem volt elég, hogy 20% körülbelül, ha megtermett a 20-as vagy a 19-es évhez képest, akkor még azzal is kellett párosulni, hogy ez a kevés termés is fertőzött volt, és az érkezett most el oda, hogy ugye a kárigényeket a megyében több mint 8600-an benyújtották, abból jogosult lett 6300 körüli, és ezek több mint 7,5 milliárd forint támogatásban részesítettek a kárenyhítési alapból. A kárenyhítési alap nincs felkészülve ilyen nagy mértékű kifizetésekre. A kormánytól olyan segítséget kaptunk, akit sem a gazdáknak, sem termelők nem bíztak abba, hogy itt a 15,2 milliárd volt ebbe a kárenyhítés alapba. Azt gondolták, vagy abban reménykedtek a gazdák, hogy gáláns lesz a kormányai, akkor is, ha ezt megduplázza, ebbe 50,6 milliárd került, úgyhogy mindenki félt attól, hogy nagy lesz a visszaosztás, de hál' Istennek ez mérséklődött az ilyen nagymértékű kormányzati hozzájárulásból. Ezeket március 31-ig mindenki meg is kapta, akik jogosan el tudtak ezzel számolni. Ez jó aránynak számít a Vármegyében, ez a 8100-ból a 6000-es szám? Hát szerintem nagyon jó aránynak. Nyilván voltak olyan termelők, akik ebbe a kárenyhítésbe nem bíztak, és nagyon sajnálom azokat, akik ezt elengedtik a fülük mellett, hogy nem jelentkeztek be, ugyanis tudva azt, hogy itt 15 milliárd áll rendelkezésre, és 1000 milliárd körüli károkról beszéltek, nem vette a fáradtságot, azt nem nyújtotta be, illetve a befizetési kötelezettségnek is van egy pontos határideje, sokan ezt nem teljesítették, mindenféle eszközzel magukon keresztül is, illetve a Kelet-Magyarországban is mindenkit felhívtunk, mindenkinek a figyelmét, hogy ez egy olyan határidő, ami jogvesztő, és aki ezt nem fizeti be szeptember 15-ig, akkor részt vesz a kárenyhítés alapban, csak az ilyen juttatásokból nem kap. Úgyhogy ő a támogatásból majd a kincstár le fogja fogni azt a be nem fizetett összeget, csak nem részesülhet kárenyhítésben. Ugye kukoricáról beszéltünk, van még olyan növénytípus, ami óriási kárt okozott a múlt évben a Vármegyében? Hát jellemző volt a gyümölcsösökben, hál' Istennek ez korlátozódott egy-egy járásra, de voltak olyan fagykár, olyan járások is, amiben egy 50%-ot is meghaladta a terméskiesés.
de főleg az aszály miatt a napraforgó és a kukoricába következett ez be. A tavaszi, vagy az őszi vetésűek még ott tavasszal, május környékén, mikor a kukoricákat vetettük, még voltak csapadékos idők, és sok szinte már nem is ázott meg többször, de a fejtrágyázás időszakában annyi kis mennyiségű 3-5 mm-eket kapott, hogy fel tudta venni ezeket a tápanyagokat, és mondhatnánk, hogy a kalászos egy olyan közepes termés körüli produkált nagyon jó árral, mert kimagasló árak voltak még a kalászos időszakában, illetve az őszi betakarításkor még a kukorica és a napraforgó is egy magas árról indult el, de utána ennek problémák keletkeztek ebben a fogaskerekek közé. Ugye nem csak az asszály sújtotta a helyi gazdákat, hanem egy másik érdekesség, ez az ukrán gabona ügye, meg egyáltalán az ukrán mezőgazdasági termékek ügye. Emlékeim szerint az egész onnan indult, hogy az Unió és Törökország összefogott annak érdekében, hogy a Ukrajnában megtermelt mezőgazdasági termékek valahogy kijussanak, mert például Afrikában nagyon nagy éhiséget okozna, ha nem jönne Ukrajnából gabona. Akkor mit keres ez a gabona Magyarországon? Mit keres ebben a vármegyében? Hogy van ez most, ez a helyzet, ez az ukrán gabona helyzet? Sajnos igen, így indult, hogy mi csak egy folyosót biztosítunk a kiszállításhoz, és ezek el fogják hagyni az országot. Meg az első, amikor azzal számoltunk ilyen július vége, augusztus elején, hogy nem terem meg Magyarországon kukoricából a hazai szükséglet, akkor az állattartók azzal fordultak miniszter úrhoz, hogy ebből az ukrán kukoricából, amennyi lehetőség van, a magyarországi állattartók is lehetőséget kapjanak arra, hogy bevásároljanak. Így lett itt vámmentesség az Unió kérésére, akkor talán még az állattartók örültek is annak, hogy a 15-16 ezer forintos felvásárlási ár valamihez csökkenni fog. De ez októberben a betakarítás közepe felé már látszott, hogy már bevásároltak az állattartók, úgyhogy már nem kellene tovább tölteni felfelé itt, főleg a mi megyénkben a raktárakat, hanem ellenőrzést kellene bevonni, és ennek a szállításnak a folyamatát irányítani, szervezni. Sajnos nem így történt, sőt még volt egy olyan védővám is, amit ma január 20-a környékén lett feloldva, addig korlátozva is volt innen Magyarországról a kiszállítás, vagy mondhatnám, hogy úgy korlátozva, hogy bejelentési kötelezettség volt, 30 nap volt ennek a kifutási ideje, ez a kukorica szállítgatás pedig nem úgy történik, hogy 30 nappal előtte tudom, hogy lesz egy szép óvar, hanem ez mindig az alkalom szülte volna, szóval nem sikerültek ezek a kiszállítások, és a kapzsiságunk is vezetett egy kicsit oda, hogy üzletet láttak benne, hogy itt meg lehet venni, mit tudom én, 6-8 ezer forintért a kukoricát, majd mindenki azt gondolta, hogy 15 ezer forintért fogja tudni túladni, és kezdett elítődni itt a megyében a raktárak, raktárkészlet minden megtelt, jeleztük ezt miniszter úr felé, hogy ebből baj lesz, ha már nem csak annyit tárolunk be, ami az a szükséglet, hanem itt marad majd a nyakunkon, és valóban sajnos, amit előre jeleztünk, az be is következett, a raktárok fel vannak töltve, és 60 nap múlva itt lesz az árpának az aratás ideje, amikor nem fogjuk tudni, hogy hova tesszük az idei termésünket, mert fullig vannak a raktárak. Akkor kezdett el talán komolyá válni a helyzet, amikor már a Dunának a másik oldaláig megteltek a raktárak itt Borsod, Hajdú, Szabolcs, Szolnok megyékbe, és már Tolna megyébe is, vagy Baranya megyébe is kerestek ilyen raktár lehetőségeket, akkor vettük már komolyan, miniszter urat arra kértük, hogy van ilyen lehetőség, hogy piaci zavarok leküzdésére az Uniónak forrás, elkülönített forrás, hogy forduljunk Brüsszelhez, hogy hát végül is mégiscsak ők akasztották a nyakunkba ezt a problémát, azt próbáljuk közösen ezt megoldani, ugyanis itt a Ukrajnát körülvevő országokat, nem csak Magyarországot, Lengyelországot, Bulgáriát, Szlovákiát, szóval másokat is érintenek. Be is következett ez a miniszteri tárgyalások, és az lett az eredménye, hogy Lengyelország, Bulgária és Románia kapott ebből a forrásból, mi, mint kezdeményező ország, mi ebből kiestünk. Most van még egy próbálkozás, ugyanez a 6 ország miniszterelnökei fordulnak Brüsszelhez,
most már nem nagyon hiszünk abba, hogyha történik valami előrelépés, akkor Magyarország abból részesülni fog, ahogy itt a miniszteri tárgyalások nem vezettek sikerhez, és akkor ma éppen alakult egy bizottság március 20-án, aminek én is tagja vagyok. Ezeknek a bizottság tagjainak az lenne a feladata, hogy milyen kérésre forduljunk akkor a kormányhoz, milyen segítséget várunk el, és összetehessük a két kezünket, hogy a kormány nyitott erre, hogy azért mégiscsak oldjuk meg ezt a problémát, ha Brüsszel segítsége nélkül is, és mint itt is többször beszéltünk róla, a hazai forrás 17,5%-ról a kormány felemelte 80%-ra, most azt neveztük itt célként meg, hogy ebből a 80%-ból akkor a kormány segítse, hogy a fertőzött kukoricát, amit most fel kellene mérni, hogy körülbelül mennyi az ilyen, 500 ezer tonnára satszoljuk, ezt ki kellene vonni, meg kellene semmisíteni, itt vagy a bioetalon feldolgozásnál, ott a melléktermék nem hasznosítható, mint ha nem fertőzött lenne, és akkor vagy oda kellene segítséget nyújtani, vagy pedig a gazdáknak nyújtani, hogy olcsóban adnák el ezt a úgymond értéktelenebb kukoricát, de hogy ne sérüljenek az ők árbevételei, akkor a gazdákat kellene megsegíteni. Erre tettünk most a javaslatot, ez az egyik pont, a másik pontja az lenne ennek a bizottságnak a javaslata, hogy szigorúbban ellenőrizzük azokat a kukoricáknak a nyomkövetését, amit behoznak Magyarországra, és nézzük meg, hogy mit kívánnak kezdeni ezzel a kukoricával, mert aki kereskedelmi céllal hozta ezt be, nem állattartók, akkor azokkal kezdeni kellene valamit, mert azért egy némelyik gazdálkodónak a kapzsisága egy-egy települést, vagy egy-egy járást, vagy megyét is tehet tönkre, mint a mi megyénkre, ha itt arra gondolunk, hogy majd így fogjuk a nyarat letudni, hogy raktárszükében leszünk. Én elmondtam, hogy ezek a raktárok mind uniós állami támogatásból rakóutak összeépítkeztek. Mindenki itt az üzleti terveiben azt vállalta, hogy ebbe a saját kukoricáját fogja tárolni, hogy ne legyen kiszolgáltatva a piacnak, és ha most egy kicsit komolyan veszük ezt, akkor nem azért támogatta a magyar kormány ezeket a raktárépületeket, hogy abba a ukrán takarmánynak valót tároljunk, úgyhogy ez a második kérésünk, hogy fokozatosan nagyobb ellenőrzés alá kell vetni ezt a kukorica témáját, behozatalát, illetve kiszállítását. A harmadik pedig az, hogy eddig beszéltünk a GMO-mentességről, Ukrajnában olyan növényvédőszereket használnak még jelenleg is, amit Magyarországról vagy az Unióból 20 éve kitiltottak. Most hogy szabadulhatott el az, hogy azért mégiscsak a búzára gondolunk, akkor a kenyérnek valónak az alapanyaga egy olyan körülmények között megtermesztve, ami 20 éve itt Magyarországon tiltottnak minősül, úgyhogy a kommunikációban meg kell jelentetni azt, hogy azért ha bemegy a vásárló az üzletbe, akkor ne éppen a legolcsóbbat keresse, hanem az a tudat alatt azért azt is figyelgesse, hogy nem biztos, hogy olyan vegyszereket használtak oda, mint a magyar termelőknél itt a nyomkövetés kifolyólag napra készen ellenőrizhet bárki. Elnök úr, akkor még nincs vége ennek a történetnek. Sajnos nincs. Úgyhogy számítunk a vendégeskedésére a következőkben is, reméljük, hogy aztán a végén majd happy end lesz a vége ennek, és akkor sikerül valami jó megoldást találni. Nagyon remélem én is, hogy egy siker koronázza majd ezeket a fáradtságos munkákat. Köszönöm szépen, hogy itt volt, elnök úr. Köszönjük szépen mi meg a lehetőséget, hogy ezt elmondhattuk. Más témával folytatjuk. Visszatérő része műsorunknak, hogy részletesebben foglalkozunk a vármegye településeinek költségvetésével és az idei évre tervezett fejlesztésekkel. Ezúttal egy körképet láthatnak. Nyírbogátra, Nyírbogdányba és Nyírturára utazunk el. Húsvéti hangulat uralkodott az elmúlt napokban Nyírbogáton a Városháza előtti területen. Az elmúlt időszakban azonban nem az ünnepi dekoráció elkészítése volt a legfőbb tennivalója az önkormányzatnak. Itt is komoly feladatot jelent az, hogy a lehető leggazdaságosabban üzemeltessék a település intézményeit.
Év elején fogadta el a városvezetés a 2023-as költségvetést. Idén több mint 3 milliárd forintos főösszegből gazdálkodhat Nyírbogát, amellyel kapcsolatban Simonné Rizsák Ildikó polgármester elmondta. Az összeg a korábbiakhoz képest nagynak tűnik, de a megnövekedett kiadások miatt erre szükség van. Próbáljuk nyomon követni, hogy honnan is származnak a magas havi energiaszámlák. Ez vonatkozik elsősorban nálunk a gázszámlákra. A önkormányzatunk olyan szerencsés helyzetben van, hogy szinte minden intézményünkön napelem van. Az energiaárak viszonylag mérsékeltek. A fűtést az idei évre, illetve a tavalyi évben már korszerűsítettük, ha ez korszerűsítésnek számít, hiszen mindenhol átálltunk a fatüzelésű fűtésre, ezzel a magas, igen magas gáz áraknak az emelkedését próbáltuk kivédeni. Önkormányzatokat sajnos az energiaválság jobban érinti, mint a lakosságot, hiszen a lakosság azon szerencsés helyzetben van, hogy ők a kötött kormány által garantált fogyasztói árakat fizetik, az önkormányzatok viszont az energiapiacról szerzik be közvetlenül az energiákat. Fejlesztések ugyanakkor idén is lesznek Nyírbogáton. Újra aszfaltozzák hamarosan a Rákóczi utcát, ahol a Magyar Falu programnak köszönhetően járdát is építenek. Európai Uniós támogatásból az óvoda is átalakul szinte teljes egészében. Lebontják a régi fő épületrészt, helyette újat építenek, így a meghagyott hátsó szárnyal együtt két csoportszobával bővül az intézmény. A csapadékvíz elvezető rendszer negyedik ütemének építése is ebben az évben valósul meg a városban. Szerencsésnek mondható, hogy nyertes top pluszos pályázatokat tudhatunk magunkénak, ezért is ilyen magas a költségvetési összegünk. Itt elsősorban az óvoda megújulására gondolok, egy új óvoda épülhet Nyírbogáton a területi operatív programnak köszönhetően, illetve több utat tudunk felújítani, és az idei évben is folytathatjuk a csapadékvíz elvezetésnek a rekonstrukcióját, a felújítását. Én azt gondolom, hogy az idei év a többi évhez hasonlóan munkával fog eltelni. A pályázatok megvalósítása már az elmúlt években is kihívást jelentett, részben az építőiparban tapasztalható árváltozások miatt, részben ugye megküzdeni a piaccal. Nyírbogátról Nyírbogdányba utazunk, ahol, ahogy látható, emelkedőről halad a Szabadság utca. Itt komoly gondot szokott okozni a csapadék. Ha esik, akkor szinte minden portára befolyik a víz. Ezen változtat egy beruházás, amelyben kiépítik a csapadék elvezető rendszert a Szabadság és a Petőfi utcában. Jelenleg éppen közbeszerzési eljárás van folyamatban csapadékvíz rekonstrukcióra. Ennek a befejezése, mármint a közbeszerzési eljárás befejezése hamarosan megtörténik. Második üteme egy toppos pályázatnak ez a beruházás. A település két jelentős utcájában, a Petőfi utcában és a Szabadság utcán fogjuk végrehajtani ezeket a felújításokat. Jól látszik, hogy meddig tart a térköves járda a fő utcán. Utána már töredezett az aszfalt, amit szintén idén szeretnének felújítani. Emellett folytatnák újabb utcákkal a csapadékelvezető rendszer bővítését. Van egy másik top pluszos pályázatunk is, szintén csapadékvíz elvezetés rekonstrukciós pályázat. Itt még a tervezési szakaszban vagyunk, egy megnyert pályázat, de itt még az előkészítési feladatokat hajtjuk végre. Illetőleg jelen pillanatban más pályázati forrással még nem rendelkezünk, nem tudjuk még a pályázati lehetőségeinket, de a költségvetésünket úgy állítottuk össze, hogy amennyiben lesznek pályázatok, akkor a saját erő biztosítása az megoldott legyen, és hát vannak olyan merész terveink is, hogy pályázati források nélkül szeretnénk két komolyabb beruházást is megvalósítani, hogyha erre nem lesz lehetőség a pályázatokon keresztül, ez pedig a főutca járda felújítása, illetőleg a Szabadság utcának az útszélesítését a tavalyi évben elvégeztük,
és az idei évben pedig ennek az út szakasznak teljes egészében egy új aszfalt szőnyeget szeretnénk biztosítani. A település képviselőtestülete 733 millió forintos mérlegfő összeggel fogadta el az idei költségvetést. A beruházási ráta 54%, felújítási kiadásokra 58,5 millió forintot különítettek el Nyírbogdányban. Újabb település következik körképünkben. A megyeszékhelytől 15 perc autóútra lévő Nyírtúrán alig találni eladó ingatlant, mivel egyre többen költöznek ide Nyíregyházáról, vagy a környékbeli kisebb településekről. Elfogadtuk a költségvetést egy 560 millió forintos főszámmal. Az látszik belőle, hogy megérkezett egy kormányzati segítség a béremelésekre, és így a költségvetés nulla feletti szinten lehet, úgyhogy az idei évünk az biztosítottnak látszik. Idén tervezünk egy bölcsődefejlesztést, tavaly évben nyertünk 150 millió forintot, van már egy 7 fős minibölcsünk, ezt szeretnénk bővíteni, mert nagy az igény rá a településre, rengeteg fiatal költözött ki a településre, és ez miatt indultunk neki, a közbeszerzése zajlik jelen helyzetben, bízok benne, hogy egy hónap belül az első kapavágást meg tudja eltenni a vállalkozó, aki ezt sikeresen elviszi, és télre lesz egy vonulatúj csoportszóval bővült bölcsődénk. Ezen a helyen sokáig egy romos ház volt, végül az önkormányzatnak sikerült megvásárolnia a telket, amelynek helyén parkot alakítottak ki. A belterületi utak és járdák felújítása mellett a külterületi utak fejlesztésére is nyertek 200 millió forintot. Ennek egyelőre még tart a közbeszerzési eljárása. Mikó Gábor polgármester azt mondta, már évekkel ezelőtt elkezdték korszerűsíteni a közintézmények energetikai ellátását, így felkészülten néztek szembe a növekvő rezsijárakkal. 2011-12 magasságában akkor is már számomra magas gázárakat próbáltuk elkerülni, meg van egy 30-35 hektár erdő a település tulajdonában, és erdőgazdálkodással foglalkozva fához jutottunk, és falgázostó kazánokat szereltünk az intézményekbe. Nem kilépve a gáz bűvületéből, tehát mindig meg legyen ez a biztonság, de lényegesen lecsökkentettük a kifizetett számláknak a nagyságát. Ez már onnantól érkezett, és 2 évvel ezelőtt döntött úgy a testület, hogy a közvilágítást önerőben megpróbáljuk korszerűsíteni, amely az idén fejeződött be, és azt kell mondjam, hogy 1/3-ra csökkent a havi fizetendő villanyszámlánknak. És igazából azt mondom, a villanyszámlánk nem változott, de az energia felhasználásunk az ide csökkent. Tavaly augusztusban a nagy áremelkedések folyamán pedig az intézményeket elkezdtük felszerelni napelemekkel, hogy ott is próbáljuk valamilyen szinten visszatáplálással csökkenteni a villanyszámlánkat, ami folyamatosan zajlik. Valamit már átadtak, valamire megérkezett már az engedély, ez egy hosszabb folyamat, hogy engedélyezze a szolgáltató rácsatlakozási lehetőséget. Egy 60-70%-ának már megérkezett, mert az óvodát, a bölcsődét, az önkormányzatot, az orvosi rendelőt, az IKST-nket, az idősek otthonát is felszereltük napelemekkel, és így próbáljuk úgymond futni magunk után és a pénzünket megtartani. A Vármegyében számos intézmény és közösség emlékezik meg Petőfi Sándor születésének 200. évfordulójáról. Nem kivétel ez alól a Szabolcs-Szatmár-Bereg Vármegyei Levéltár sem, ahol gyakorlatilag egész évben programokat szerveznek a költő emléke előtt tisztelekbe. Vendégem a stúdióban Kujbus Németsei Éva, a Vármegyei Levéltár igazgatója. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó estét kívánok, köszönöm a meghívást. Nyilván nem lehet elmenni Petőfi és a 200. évforduló mellett. Semmi esetre sem. Egy kicsit talán kezdjük onnan, hogy miért is fontos ennek a vármegyének, vagy ennek a térségnek, különösen Petőfi Sándor és Petőfi alaki emléke. Úgy gondolom, hogy aki Szatmárból jön, vagy Szatmárt ismeri, az tudja, hogy a feleségek felesége, Szenyre Júlia Szatmárból származik. Petőfinek nagyon sok barátja volt Szatmárban, és nagyon sokszor járt Szatmár megyében, úgyhogy mindenképpen érdemes vele foglalkozni, de mi pedig arra gondoltunk, hogy levéltárként és közgyűjteményként szeretnénk ráirányítani a figyelmet a költőre és a történetírásban Petőfire. Milyen programokkal készülnek? Mi az, amiben be lehet csatlakozni? Vannak napi programjaink, ha valaki naponta rákattint a Facebook oldalunkra, akkor naponta elolvashat egy verset. De nem csak olvashat, hanem
egyes versek esetében vannak olyanok, akik szeretnek szavalni, és videón elküldik nekünk a szavalatukat, akkor mi ezt a versekhez hozzáfűzzük, és nyilvánossá tesszük a YouTube oldalunkon. Nagyon sok gyerek vállalkozott már a szavalatra. A felnőttek egy kicsit még bátortalanabbak, úgyhogy őket bátorítanám, hogy aki szeret Petőfi verset szavalni, az vegye fel, küldje el, mert jó olvasni is, és jó hallani is Petőfi verseit. Ezt akkor ilyen purlár csak a művészet kedvéért, vagy esetleg van valami, ami miatt érdemes ezeket elküldeni? Azt gondolom, hogy akkor szeretjük meg igazán a verseket, és akkor szeretünk meg igazán egy költőt, ha ismerjük. Ismerni pedig úgy ismerjük, hogyha a versét elolvassuk, vagy akár el is mondjuk. Tehát mindenkinek szeretnénk ráirányítani a figyelmét arra, hogy Petőfi 200 az élő költő, ez a címe is a projektünknek, hogy Petőfi élő költő. Olyan versei vannak, amelyek hozzánk is szólnak a 21. századi emberekhez. Úgyhogy jó azt elolvasni, ha a Facebookra kattintanak, és jó azt elmondani, és ha valaki nyilvánosságra vágyik, vagy örömet szeretne szerezni másnak, rokonoknak, akkor mi a YouTube csatornánkon ezt közzé tesszük. A levéltár egyébként őriz olyan jellegű dokumentumot, ami Petőfihez köthető, vagy ahhoz a korszakhoz köthető? Közvetetten, mert Petőfi Szatmárban való megjelenése, ottani barátsága, például a Lubiakhoz fűződő barátsága, az dokumentált. Szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy nem sokára hallható lesz egy másik sorozatunkban ugyanebben a projektben egy előadás Kis Kálmán tanárótól, aki a Lubi család és Petőfi kapcsolatáról szól majd, illetve tervezünk még más előadásokat is, például Bara Júlia a Petőfi toronyról beszél, és Gyimesi Emese pedig nem másról, mint Szendrei Júliáról, hiszen ő Szendrei Júlia kutatója. Ja, lehet tudni Szendrei Júliáról, hogy ugye a Petőfi versek alapján azt gondolnánk, hogy egy kis kedves, nátszál hölgy, a valóság egyébként pedig nem biztos, hogy pont ilyen, mert hogy lehet róla tudni, hogy nagyon is öntudatos volt egy olyan hölgy, aki tudta, hogy mit akar. Én úgy gondolom, hogy biztos, hogy nem egy átlagos nemes kisasszony volt ő, egészen másképpen gondolkodott, más volt a műveltsége, másat gondolt a világról, de hogy valójában milyen volt, azt majd Gyimesi Emese, a kutató hadd mondja el, és azt hiszem, hogy sokan megdöbbenünk, hogy az illúzió, a róla alkotott kép egy picit megváltozik, vagy azt is mondhatnám, hogy reálisabbá válik. Hiszen ugye Petőfivel csak nagyon rövid ideig lehettek együtt, lehettek házasok, hiszen Petőfi ugye meghalt 1849-ben, és utána ő megélte tovább az életét. Csak még elég nehéz úgy élni, hogy a Szeptember végén című költeményben meglehetősen erősen kijelölte Petőfi Sándor Szendrei Júlia életútját, hogyha esetleg Petőfi a költő meghalna. Igen, minden bizonnyal más az ábránd, más az elképzelés, és sajnos más a valóság, és mindezt a 19. században, tehát a 21. századi ember a saját szemszögéből ítél, pedig ismerni kell ahhoz a 19. század viszonyait, hogy valóban el tudjuk őt helyezni egy picit valóságosabban a történetben. Úgyhogy biztatok mindenkit, hallgassam meg az előadásainkat majd a YouTube-on, július 19-ig tartanak ezek az előadások, és akkor egy kicsit közelebb kerülhet a valósághoz és Petőfihez is. Ha már Petőfiről szóba került, akkor most beszéljünk más fontos évfordulóról. 270 évvel ezelőtt telepítették újra Nyíregyházát, és nyilván ez is egy olyan történelmi esemény, amelyről megemlékezik a levéltár. Minden évben, mióta városnap van, igyekszünk levéltár specifikus rendezvényeket tartani. Ez azt jelenti, hogy ebben az évben, ennek a napján vagy a hetében megmutatjuk azokat a forrásokat, amelyek nálunk vannak. Ezek különlegesek, hiszen a telepítő Károlyi Ferenc telepítőlevele saját magától aláírt telepítőlevele is a mi őrizetünkben van, és hát nyilván azok az iratok, amelyek az ide települtekkel kapcsolatosak. De most egy kicsit élményt is és ismeretet is szeretnénk adni, és ebben együtt munkálkodunk a többi közgyűjteménnyel, a Kálai gyűjteménnyel, a Móri Zsigmond könyvtárral és a Nyíregyházi értéktárral, illetve hát kihagyhatatlan a
várostörténetből úgy gondolom, I. és Gábor tanár úr, aki nem csak népszerű sétákat tart, hanem gyerekeknek is, és felnőtteknek is szívesen mutatja be a városközpontban azokat az emlékeket, amik mellett elmegyünk minden nap, pedig ha megnézzük őket, vagy felismerjük, akkor látjuk, hogy itt a város egész története. Vannak-e ezen túl még érdekes dokumentumok, amelyeket mondjuk akár ennek az apropóján is megtekinthetnek a érdeklődők? Igen, a múzeumban kiállítottakat egy kiállítás keretében, kiállításvezetés keretében ismerhetik meg, a könyvtárban pedig a helytörténeti, helyismereti részeket mutatják majd be, és nem véletlenül ajánljuk ezeket a foglalkozásokat főképpen diákok, de baráti csoportok, vagy éppen családok figyelmébe is, hiszen kiírtunk egy pályázatot, ha ezekkel az ismeretekkel már valaki rendelkezik, akkor el tudja képzelni, el tudja játszani a betelepülést. Ha felveszik videóra, az már egy versenydarab. Ha maketből, akár legóból, akár gyurmából megalkotják a 19. századi vagy 18. század közepi még jobb várost, akkor ennek is a képét, ha megküldik, az is egy versenydarab. De lehet prezentációt készíteni, lehet Facebook oldalt készíteni a telepítő Károlyi Sándor fiáról, Károlyi Ferencről, vagy éppen Petrikovics Jánostól, aki a telepítésben segítkezett, vagy a könyvtárban lehet a korabeli reklámokból reklámfilmet készíteni, és ha valakinek más ötlete van, azt is szívesen látjuk. Az a fontos, hogy együtt emlékezzünk, hogy élmény legyen az ismeretek megszerzése, hogy aztán élményt adhassunk, hiszen a jutalom az, hogy a város gyűjteményeibe, a város intézményeibe lehet majd látogatni. Hát ez jó, nagyon jól hangzik, de ha már a közös élményről van szó, akkor manapság nagyon divatos a családfa kutatás. Van, aki maga szeretné megtudni, hogy az ősei hogyan éltek, hol éltek. Van, aki fölfogad profikat. A levéltárban mennyire vannak ilyen jellegű megkeresések, mennyire tudják ezeket az igényeket is kielégíteni? Sokan érdeklődnek, valóban sokan úgy gondolják, hogy bejönnek és megkapják a leszármazási táblát vagy a családfát, sajnos nem, nagyon hosszú út vezet odáig, nagyon sok kutatásra van szükség ahhoz, hogy megtudhassuk, hogy kik voltak az őseink, azoknak van szerencséjük, akik mondjuk éppen az újratelepítésnél érkeztek Nyíregyházára és nem mozdultak innen, ott csak sok név között kell keresni, de azok, akik vándoroltak, őket nehéz egy kicsit nyomon követni, de nem lehetetlen, és nagy élményt jelent ez is valóban a kutatók számára, és nagy esemény, ha megtalálnak valamilyen családtagot. Ezt a kutatást is szeretnénk segíteni, nem csak a levéltári iratokkal és szaktanácsadással, hanem a pandémia miatt mi a személyes rendezvényekről valójában áttértünk egy kicsit az online világba. Úgyhogy Facebook oldalunkon, YouTube csatornánkon, Instagram oldalunkon, honlapunkon tesszük közé mindazokat a forrásokat és híreket, amelyek fontosak, és van egy ilyen sorozatunk, hogy Hetediziglen. Itt bemutatjuk a családkutatókat, azok, akik már valamilyen eredményt elértek, saját tapasztalatukat mondják el, és ahogy hallom, nagyon jól jön azoknak, akik még most kezdenek a családkutatáshoz, hogy hogyan kell ezt csinálni. De beszélünk iratokról, beszélünk a családkutatás módszertanáról, beszélünk híres családokról, éppen a Városnap alkalmával, bízom benne, hogy Kollárné Balla Anna a Balla családról mesél majd, aki a 19. századi várostörténetben, a 20. század elejében jelentős szerepet játszott. Kutatók egyébként gyakran fordulnak a levéltárban, például az újratelepítésnek az időszaka mennyire kutatott már, vagy mennyire vannak mesele még olyan sötét foltok, amelyek történészt kívánnak? Fehér foltot mindig lehet találni, bár éppen ez az időszak viszonylag jól feldolgozott, sőt a levéltár több forrást is kiadott ebből az időszakból, tehát ha valaki akarja kutatni, akkor a hungarikana.hu-ra, ha rákattint, akkor a levéltár kiadványai között talál olyanokat, amelyek forrásokat tartalmaznak. Most a kutatás előtt azért felhívnám a kedves kutatók figyelmét az online beiratkozásra, az online kikérésre, tehát hasznos levéltárba indulás előtt elolvasni a
honlapon, hogy mit javaslunk a kutatóknak, de természetesen, ha bejönnek hozzánk, akkor személyesen is segítségükre vagyunk. Igazgatónak köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, és hát akkor szép évet kívánok önöknek. Nagyon szépen köszönjük, és várunk mindenkit szeretettel. Eddig tartott ma, a 35 perc legközelebb jövő héten hétfőn várjuk önöket, addig is mindenkinek minden jót, viszontlátásra!